Barátságos, meleg, családias légkör fogadja az Űrhajós utcai gyermekotthonba betérőt. A legfiatalabb kisbaba 6 hetes, pótanyukája és pótnagymamája vigyáz rá, amíg a nagyobbak játszanak. Minden gyermek örökbe is fogadható. A legkisebbek nevelőszüleik gondoskodása mellett ismerkednek az élettel. Én indítom az életbe, én tanítom meg járni, beszélni versekre, mondókákra. A nevelőszülővé válás nem könnyű feladat. Nem csak a megfelelő belső motiváció szükséges hozzá, hanem a kiválasztási szempontoknak is meg kell felelnie a jelölteknek. Ahhoz, hogy valaki nevelőszülővé válhasson, ahhoz a jogszabály rögzíti a feltételeket, 24. életévet betöltött életkor, cselekvőképesség, magyar állampolgárság, büntetlen előélet szükséges. Nagyon fontos, hogy személyisége állapotában alkalmas legyen arra, hogy nevelőszülővé váljon. Zala megyében jelenleg 494 gyermeket gondoz a szakellátás, és csupán 220 él közülük nevelőszülőknél. Ezért várják a szakemberek a jelentkezőket. Jelenleg 110 nevelőszülőnk van Zala megye területén, és szeretnénk azt, hogyha minél több család, illetve felnőtt érezné azt, hogy fontos, hogy ezek a gyermekek szülőnél családban nevelkedjenek. A stabilitás és biztonság minden gyermek szükséglete. Ezeknek a hátterét egy szerető család tudja biztosítani. A társadalomnak ezekről a gyerekekről való gondoskodás is egyik jelentős feladata, és az egyik legjobb módja az ő felnevelésüknek az, hogyha a családi környezetben nőnek fel. A szakszolgálat munkatársai várják azokat, akik szerető otthont biztosítanának a gyermekeknek. A szakszolgálat összes elérhetőségén, vagy akár személyesen az Űrhajós utcai gyermekotthonban is jelentkezhetnek.